Hello, sziasztok! Ma a makettezésről fogok nektek egy live-ot tolni. Igazándiból nekem teljesen ismeretlen ez a műfaj, de remélem fog tetszeni nektek. Ö, Kicsit este időpont van, de ne törődjetek vele. Megpróbáljuk frankó megcsinálni az egészet. Beállítom a kamerát, és akkor tudjuk tolni. Sziasztok! Szóval menni fog az egész történet. Ez itt egy makettező asztal, amit saját magunknak csináltunk. Nem tudom, mennyire jól látható, de valószínű, hogy a fények jók, azért egészen jó 2 darab lámpával szoktam dolgozni, van mikor 3-mal. Nagyon fontos a makettezésben a szerszámok, nagyon-nagyon fontosak. Egyszer kell jót venni, általánosan reszelőkben szerintem a Tamiya a legjobb, illetve ragasztókban pedig a Mr. Hobby, festékekben az AK, a Tamiya, illetve mindenféle egyéb változatok. VMS szoktam a diorámákhoz használni, szerintem az egyik legjobb történetek ebben a dologban, így jobban látható fejjel lefele nem jó, és gyakorlatilag ez a modellező asztalom. Itt szoktak születni a csodák, hát elég régóta makettezem, úgy 11 éves, 10-11 éves koromban kezdtem el csinálni, és gyakorlatilag egy 20 évet kihagytam egyéb okok miatt, és gyakorlatilag néhány évvel ezelőtt a Covid idején 2020-ban kezdtem el újra tolni a dolgot, és szépen lassan visszajöttem a dologba. Azóta, mióta én akkor abba hagytam, nagyon sok minden változott, és gyakorlatilag abszolút új anyagok jöttek be, illetve nagyon sok új szerszám, nagyon klassz dolgok, például magyar gyártmányok is vannak benne, az RP Tools nagyon-nagyon jókat csinál, itt a Szegecs, illetve csavarcsinálója legjobb, lehet ívben hajlítani a rézlemezeket a fotomaráshoz, gyönyörű szépen lehet vele dolgozni, és gyakorlatilag ezekkel azért szép munkákat lehet csinálni. Természetesen nagyon fontos a festés is, ezekhez nagyon jó ecseteket, például Tamiya, illetve lehet hobbiboltba is venni a diorámához, nem kell nagyon drágákat venni, de érdemes jobbakat venni azért, és akkor azért elég szépen lehet velük dolgozni. Szóval, mivel ismeretlen a műfaj, megpróbálok beszélni, nagy beszélőkém van, úgyhogy reméljük nem lesz unalmas a történet. Gyakorlatilag ezt a Stalin tankot kezdtem el készíteni, ami soha nem raktam össze orosz tankot, főleg német és amerikai gépekkel foglalkoztam, illetve a kedvencem a Huey helikopter, az UH-1-es Irokéz, gyakorlatilag azzal repültem is, úgyhogy az egy nagyon-nagyon klassz kis történet. Hát nem tudom, mennyire látszik a felvételen, próbálok nagyítani. Itt a varratokat, különböző rész dolgokat forgatom szép lassan. Heggesztési varratok, illetve amikor a fémmegmunkálás ment, akkor hengeret lemezből, illetve öntvényből dolgoztak szinte mindenki. És hát az oroszok azért elég durván öntöttek, nem volt olyan szép, precíz a dolog, viszont működtek a tankjaik, és ugye amivel megnyerték a háborút, az mindenféleképpen a mennyiség volt. Az igazság az, hogy az acéljuk egyébként nagyon jó minőségű volt, illetve rengeteg holmit kaptak az amerikaiaktól is, ugye az Alaska, Szibéria, Belurugyenszk vonalon, ugye Alsíp, és akkor a Lend-Lease-en keresztül, amit egyébként az oroszok fizettek egészen Sztálin haláláig, 1953-ig
ezüstben, illetve mindenféle olyan dolgokban, amit az amerikai kormány kért cserébe, úgyhogy ez Sztálin haláláig folyamatosan ment. Itt láthatjátok az öntési sérüléseket, itt végig szépen láthatjátok. Ezek mindig sajnos ilyen rondák voltak, és mint mondtam, én soha nem nagyon raktam össze még orosz technológiát, és emiatt kicsit ismeretlen volt a terep. Azt azért kell tudni erről a tankról, hogy ez sikeresen vette fel a harcot a német harckocsikkal elég nagy távolságról, ugyanis 122 mm-es volt a lövege, és gyakorlatilag elég jó szét tudta lőni a Tigris tankokat, tehát a Panzer 4-es, illetve a különböző más féle harckocsik, azért mondjuk a tigrisek azért már nagyobb falatok voltak neki is, de nagyon sok esetben, ha nem is tudta kilőni, de toronyra oldalról tüzelt, akkor a torony forgató fogaslecet általában eltörte a lövedék, és így nem nagyon tudott tovább harcolni az a jármű, amit eltalált, egy tigris, királytigris, és ugye ki kellett vonni a harcból, el kellett távozni a csatatérről, hogyha el tudott menni. Általában ilyenkor a legénység többsége nem sérült meg, tehát ki tudtak vagy menekülni a tankból és hátrahagyni, vagy pedig elkullogtak vele a harcmezőről. Úgyhogy gyakorlatilag érdekes, tehát így visszatérve magára a dologra, ők abszolút már 1944-ben, amikor a frontra kerültek, elég erős ellenfelei voltak ugyan. Mindenki tanknak hívja, de valójában ez egy forgatható tornyjáró löveg, hisz maga a lövedék, amit kilőtt, vagy maga a lőszer, a töltény, hogy szoktak lőszer, az gyakorlatilag ugye külön szerelt volt a lövedék, illetve maga a töltet, az külön került be a töltényűrbe, és onnan ugye csak maga a lövedék hagyta el a lövegcsövet, de ez az akkori kornak, én azt gondolom, hogy gyakorlatilag technológiailag ezekkel a döntött formákkal az a helyzet, hogy nagyjából a németek fölé kerültek már technológiailag, és abszolút nem tudom, mit mutassak még rajta, forgatom körbe, megpróbálok ilyen kicsit közelebbi fotókat csinálni, vagy közelebbi felvételt csinálni, hogy megpróbálom, nem remegjen a kezem. Itt van például abszolút a fűrész, illetve a mai nap, illetve a tegnapi nap éjszakáján csináltam egy darab gyönyörű, szép ásót. Nem tudom, ez mennyire látható. Bocsánat, a Prepper papa mondta, hogy ne nagyon forgassam a felvételen dolgot, hogy álló kép legyen benne, mert a fekvő képet nem nagyon tudja értelmezni a dolog. Tehát gyakorlatilag ez nagyjából elkészülten így néz ki. Nem kis meló, nagyon nehéz megcsinálni. Illetve amivel még kész vagyok, ez néhány, hát ez több napos munka volt, ez a fajta a lövegcső rögzítő a hátán a gépjárműnek, vagyis hát a tanknak, jobban mondva, nem gépjármű. Hát ez csukható, nyitható, megpróbálom összecsukni. Hát ez lehet, hogy csak kézzel fogja mutatni, tehát ezt be tudjuk csukni. Ezek azért elég precíziós melók, kell hozzá némi kitartás, én kétszer rontottam el, úgyhogy azért megcsináltam harmadjára is, megpróbáltam a fémfeletet teljesen tartani. Ahogy kell, itt közben készültek mindenféle érdekes dolgok, mint például maga a üzemanyagtartály, illetve ugye ezekben egy oldalt egy üzemanyagtartály volt, illetve
még volt egy füstfejlesztő, egyik görgője a tanknak. Ezekhez általában az öntvényfelületekhez ezt a pattit szoktam használni, ezt Tamiya patti. Szerintem az egyik legjobb, ami van, és kapható a piacon ilyen öntvényfelületekre, és szerintem az egyik legjobb, tényleg, amit lehet kapni a piacon. Hát igazándiból maga a harcjármű az irdatlan óra alatt készült el, sajnos csak éjszaka tudok dolgozni, úgyhogy nem nagyon megy ez másképp. Nagyon ritkán hétvégén is tudok, de hát gyakorlatilag hol sikerül, hol nem, de inkább nem. Tehát ezek az öntvények láthatók itt folyamatosan. Igazándiból a live-ot nem biztos, hogy ki tudom húzni egy óra hosszáig, ezt nézzétek el nekem, de igazság szerint minden járműnek az elkészítése, közben forgatom a kamerát, hogyha láttok valami olyan dolgot, akkor szóljatok nyugodtan. Tehát gyakorlatilag kezdődik mindig, hogy milyen járgányt akarok összerakni, illetve ugye elkezdődik a kutatómunka, hogy ki gyártotta, megpróbálok beszerezni hozzá mindenféle földi jót, mint például könyveket. Nagyon-nagyon fontos a jó könyv. Egyébként nagyon jó könyveket csinálnak már a magyarok is. Hál' Istennek a Peko nagyon szép kiadványokat csinál, és gyakorlatilag közben mutatom itt a lánctalpat. Ő egy Friul Modelizmo lánctalp. Elég jó pofa. Nem tudom, mennyire lehet látni, de megpróbálkozok, arrébb tolom a verdát. És ez szemenként van összerakva. Ezeket dobozban lehet kapni, a Friul Modelizmo gyártja, én minden járgányomhoz ilyet használok. Egyrészt magyarok gyártják, ismerem is a gyártót, baráti viszonyban vagyok vele. Egy olasz úriember kezdte el ezt valamikor a 90-es évek elején, Giuseppe, és szenzációs kezű olasz mester, ide házasodott Magyarországra, és ide jött készíteni ezeket a dolgokat. Korszakalkotó volt az úriember, és mint tudjuk, az olaszok iszonyú jókezűek, és hihetetlen jó agyban, 3D-ben dolgozik az agyuk, tehát nézzétek, mint az eredeti, tehát fölveszem, és ugyanúgy hajlik, mint az eredeti. Szenzációs, megpróbálom nem beárnyékolni, tehát látjátok? Teljesen abszolút úgy működik, mint az eredeti. Ugyan nagy szívás összerakni, mert ezt csapolni kell, elég, tehát réz drótokat kell vágni, egyenlő méretűeket, és akkor be kell csapolni ott a nyílásba, majd mutatom a szerkentyűmmel, tehát itt be kell nyomni a végeken, és akkor egy záró kupakot kell ráragasztani, szintén fémből van, úgyhogy nagyon szépen meg lehet csinálni nagy üzemóra, viszont verhetetlen a lánc lógása, illetve maga az egész teljesen egyértelműen úgy működik, illetve hát nem működik, végülis működik ugyanúgy, mint az eredeti, és gyakorlatilag ugyanúgy néz ki a jánctalpon. Itt hát ez egy kicsit megviccelt ez a munkadarab, ő egy láda a járműre, nem tudom, mennyire látszik jól, megpróbálom a fényáradatot odavinni, úgyhogy tehát a záró fedél, illetve maga a láda lezáró kis kallantyú is ott van rajta. Ezeket ugye fotomarásból dolgozzuk ki, hát hol könnyebb, hol nehezebb van, amelyiket a nagyobb 1.16-osokat azért szoktuk jobban, tehát itt van a fotomarás, itt látjátok a fotomarásokat, és gyakorlatilag ebből készül el ez a végtermék. Nem könnyű meló, én szeretek a fotomarásokkal dolgozni, de néha azért főleg a kerek dolgokat, azokat elég nehéz megcsinálni. Tehát itt látható mondjuk pont a szerszáma, hogy ott van elkészítve, itt látható, megfordítjuk,
tudom mennyire lehet látni. Itt van ugye. És akkor gyakorlatilag elkészül, és itt van még egy másik fotomarás, amit a Voyager csinál. Ugye itt vannak gyakorlatban a lemezek, maga a tartályok, és amikor elkészül, mondjuk ezen még a kupak nincs rajta, de egy ilyen történet lesz belőle. Amikor szerencsésen el tudod találni, és rajta van szépen a varratolás, illetve a végek is szépen meg vannak csinálva, majd megy a fogó rajta, amivel ugye lefölvették a katonák, illetve pakolták föl rá, akkor szépen így meg lehet csinálni, erre még majd kerül rá a záró kupak. Hát elég sokat küzdöttem velük, annyira nem könnyű megcsinálni őket, tehát egy ilyen lapból indul az egész történet, megveszed és összerakod. Próbáltam forrasztani is, de sajnos az nem sikerült, nem jött össze. Hát kicsit nehéz volt, úgyhogy ragasztással került, és visszatérve ugye azt folytattuk mikor megvan a makett, amit ugye kiválasztottál, aztán utána szépen lassan összejönnek a papíranyagok. Egyébként könyvekben zseniálisak, mint mondtam, a magyarok, iszonyat jó könyveket csinálnak a japánok, illetve szenzációs könyveket csinálnak az amerikaiak, Németország egy picit megállt ebben, de illetve a csehek is egyébként nagyon-nagyon jókat csinálnak, és gyakorlatilag ezekből lehet, illetve ugye mivel már az internet korszakát éljük, gyorsnetünk van, úgyhogy lehet veretni a gyorsneten a megfelelő fotókat múzeumokból, stb. Természetesen, aki szereti ezt a kategóriát, az mindenféleképpen ugye azért nem árt, hogyha eljár múzeumokba is. Besztercebányán is van egy a szlovák felvidéken, vagyis hát az magyar felvidék volt, de a lényeg az, hogy Szlovákiában is van a Partizán Múzeum, ott egyenruhák is vannak, fegyverek is, illetve gyönyörű szép harcjárművek is vannak, páncélvonat, páncéltörő ágyúk, Stuk 3-as, Panzer 4-es, úgyhogy gyakorlatilag nagyon jó pofa a dolog, úgyhogy így meg tudjátok nézni őket, személyesen is jó a fotó, körbe tudjátok fotózni, a hegesztési varratokat, az illesztéseket, ezeket mind meg tudjátok nézni, és a következő járművem egyébként egy tengerészgyalogos Sherman lesz, egy ilyen úszó Sherman. Hát az igazság az, hogy azért nem annyira ültem volna bele a hánykolódó tengeren ezekbe a verdákba, és ugye amikor megvan a könyv, ugye el kell kezdeni hozzá kiegészítőket megvásárolni, a fotomarásokat, ugye mindenféle olyan dolgot, amit nagyon nehéz például megcsinálni, ezt a kilépő élet azért nem olyan könnyű. Ha van tervrajzod, meg van sok fotód, meg lehet csinálni, de azért ez nem kis meló, amikor építesz, és ugye meg kell esetleg venni hozzá, hogyha egy különböző matricával akarod megcsinálni, tehát ugye valamilyen fotók alapján, általában ugye fotók alapján dolgozunk, hogy valamilyen járművet megcsináljunk, King Kong vagy bármelyik, és ugye gyakorlatilag ezeket össze kell szedni, hát tudsz neten is vásárolni, sajnos nem sok bolt maradt már Magyarországon, makettbolt, igazi jó kis bolt, sajnos bezártak, kiöregedtek a tulajdonosok, és hát sajnos emiatt kicsit nehézkesebb a beszerzés. Ugyan interneten szoktam én is sokat vásárolni, külföldi honlapokról is, illetve Egyesült Államokból szoktam kapni, egy barátom ott és szokott küldeni különlegességeket. Például most ez az AK-nak ez az új sár, és mindenféle ilyen időjárás effektjei, ők nagyon jók, érdemes vele foglalkozni, nagyon klassz kis történet, illetve ugye van még egy barátomtól kaptam ajándékba, illetve van még itt egy szintén másfajta, ez még a bár az AK megvette a Uplightung,
Abteilung, jól ejtettem, remélem németből nem vagyok egy olyan nagyon nagy, de ugye őt is megvette az AK, nagyon nagyot ment, ugye, én nem is ismertem ezt a céget, ugye én még a Tamiya Iteleri levelnél maradtam meg, ugye itt láthatjátok, hogy ezért itt vannak iteleri dolgok is, abszolút, meg a Tamiya Patti, szóval ezek azért egészen jók, és hát nem tudom mennyire jó, hogyha lerakom az állványra a verdát, és akkor úgy nem fog mozogni, nem fog rángatózni, a kép nagyjából már láttátok, mi van kirakva, és gyakorlatilag amikor megvan a rengeteg anyag, megvan hozzá összes kiegészítő, akkor el lehet gondolkozni, hogy milyen fázisokkal csinálja az ember meg. Az szokott lenni egyébként, hogy közben berakom a tokba, ha nem baj, akkor ne ijedjetek meg, belóg egy kicsit a kezem, meg zörgök, csörgök, pörgök, de megpróbálom szépen berakni. Fog ez menni. Nagyjából így fog menni a történet, a kezemet fogjátok látni. Igazából nagyon sok mindent nem fogok csinálni, de érdemes megnézni, hogy egy kiegészítő hogy néz ki, ami műgyanta, vagy 3D nyomtatás. Ezeket mindig élvezettel szoktam megvásárolni, bár előfordul, hogy nem nyúlok bele jól a dologba, valamit meg tudok saját magam is csinálni. Nem szokott gond lenni, azért nem vagyok egy ijedő srác. Majd a következőkben be fogok mutatni nektek a 16-os királytigrist, ezt ilyen 80-85%-ig én csináltam. A horvát ödön barátom segített annak idején önteni, az öntés technológia még nem volt annyira elterjedve, és műgyantával öntöttünk. Nagyon klasszul megcsináltam a mintadarabokat, és akkor ennek megfelelően ő szépen leöntötte nekem az egész holmit. Persze utána kellett még dolgozni, de például a lánctalpat azt mondta az ödön, hogy még egyszer ilyet kitalálok, nem enged be a lakásába vagy a házába. Sajnos ő már elhunyt, de egy zseniális szakember volt, és azt hiszem a magyar makettezés egyik legikonikusabb alakja volt, aki nagyon-nagyon sokat tett a közösségért, illetve nagyon-nagyon sokat tett azért, hogy a srácok fejlődjenek. Kemény karaktere volt, ő megmondta, amin a szívén az a száján, de tehát én emlékszem, amikor én vele találkoztam, akkor abszolút azt hiszem egy gyöngyösi versenyen voltunk, de hát ez még a 90-es években volt, és nem lettem csak második, mert azt mondta, hogy kizárt dolog, hogy ezt egyrészt én fújtam ezt a festéket, tehát én fújtam le ezt a tankot, és elrontottam egy ilyen benzin ráöntés imitációval, így azt mondta, hogy bár a másik tank nem jobb, de nem csinált akkor a baromságot, mint én. És így mondta, hogy azért szeretné megnézni, hogy tényleg én fújtam, és akkor menjek már fel egy 2 hét múlva, vár szeretettel, és akkor hozzam a szúrópisztolyomat, a kis festékemet, és akkor fújjak ott neki egy tankra valamilyen mintát. Elmentünk hozzá, és akkor fogadott, nagyon kedves volt, és abszolút nagyon-nagyon megfújtam ott a tankot, és először azt mondta, hogy hát ez nem te fújtad, nem te fújtad, és utána, mivel YouTube nem mondhatok csúnyát, úgyhogy kifűcsülöm, hú gyerek, meg, ezt tényleg te csináltad, és ott szövődött egy nagyon nagy barátság, úgyhogy én egy nagyon nagy tanulómesteremként kezeltem. Sajnos én külföldön éltem, akkor hunyt el, nem tudtam elmenni sajnos a temetésére. Úgyhogy Ödön barátomról ennyit, hogyha egy aranylelkű ember volt. Tehát itt, ahogy mondtam nektek, nem tudom mennyire látszik a kamerában, megpróbálom idehozni, de gyakorlatilag ő egy Lanmu cég, egy srác kezdte el csinálni, egy kínai srác, jó lelkű gyerek. Először interneten rendeltünk
tőle, ma már Németországban forgalmazzák a termékeit, egy most befutó márka, vannak azért néha gyerekhibái, de szerintem jó úton halad, és egyébként nagyon korrekt volt, mert az egyik alkatrész az első szériában el volt nyomtatva, vagy nem volt szépen megcsinálva, és nem kellett bemutatni, nem kellett lefotózni, azon nyomban adta a többit, tehát azonnal küldte a helyettesítő darabot, tehát gyönyörűen szét vannak csomagolva benne a holmik, abszolút nem tudom, a kibontom mennyire látható, bár megpróbálom a kamerához közelebb vinni, nem egyszerű ezt a nylont kibontani, nem nagyon vannak körmeim, mert a lövészetnél nem annyira jó, ha nagyon sok hosszú, tehát gyakorlatilag ezek 3D-ben nyomatott holmik, megpróbálom ide húzni a fényt, minél jobb legyen a kamerának, tehát ez egy ilyen gyakorlatilag tejszerű történet, de nagyon szépen kinyomtatott. Meleg vízzel, hogyha esetleg el van torzul egy picit, hogyha meleg vízbe rakod, akkor arrébb lehet nyomni, meg lehet csinálni. Tehát gyönyörűen szépen vannak elcsomagolva benne a holmik, és gyakorlatilag ugye kezdődik a szétszedése, mindenféle alkatrészek, záró, tető, az oldalfalak szépen megcsinálva, úgyhogy megpróbálom, mondom, balfék vagyok, nem mindig látom, hogy mit csinálok a kamerába, de majd kiabáltok. Itt vannak a fotomarások gyönyörű szép minőségben, illetve mindenféle, például itt van a tartály, a levegőtartály, ami ugye egy 3D nyomtatással készült történet, szépen meg van csinálva, gyönyörű szép ez is, fotomarásból gyönyörű, szépen le van ragasztva mindkét fele, hogyha hozzányúlsz, akkor nem elluxálódik be. Ez nagyon nagy dolog, ezt egyébként jó lenne, ha minden gyártó csinálná, és természetesen a leírásban is itt van hozzá történet, gyönyörű szép, látható, normális, eredeti háborús fotókkal megcsinálva, gyönyörűen, egyértelműen kijelölve, hogy melyik alkatrész hova, mit csinál, hogy hova való, tehát egyértelműek az utasítások, tehát érdemes ezekkel így megcsinálni. Nyilvánvalóan egy nagyon sok mindent meg fogsz tudni már csinálni, hogyha rutinos vagy, de mondjuk ez egy azért nehezebben kialakítható készlet, és ugye utána jön még például matrica, érdemes hozzá a Stardecast nagyon szépeket csinál és nagyon jó minőségben, és akkor amikor megvan a jármű, melyiket készíted el, megpróbálsz minél több anyagot, fotót összeszedni, hogy csinálták, hogy festették, nagyszerű dolgok, és akkor utána, amikor ez megvan, akkor természetesen neki kezdesz, a festékeket pedig ugye nyilvánvalóan jól ki kell választani. Hát, mint mondtam, a Mr. Hobby, az AK, az Abteilung, az Italeri, illetve ugye Tamiya, tehát ezek a legjobb dolgok, amik így festékben vannak, illetve itt mondtam még a lánctalpat, ide készítettem, bár dolgozok vele, ugye mondtam a Friul Modelizmo-nak gyönyörű szép a lánctalp, amit mutattam összerakva, ezeket ilyen dobozban gyakorlatilag szemenként tárolják, ugye, illetve adják el, és ugye saját magadnak kell megcsinálni. Úgyhogy ezek nagyon klassz dolgok. Egyébként nagyon fontos még, hogy jólás. Tudom, hogy még a fiataloknak sas szeme van, de azért mi öregek már azért vesződünk a történettel. Ez egy fejre rakható nagyító. Van, aki azt szokta csinálni, hogy gyakorlatilag mint egy állólámpa van egy nagyobb, és ugye alatta dolgozik, mint például a kameraállvány alatt, és van, aki azt szereti, aki a fejére rakja, én a fejemre rakom, és akkor, hogyha már miért kell keresni, akkor fölhajtom, de az általában ott van a fejeden, nyáron azért nem olyan kellemes viselni, de azért lehet rajta
dolgozni. Tehát visszatérve magára a tank dolgokra, hogy ugye maga az IS-2-es ugye 44-ben jön ki, és ugye a lövege a 122 mm-es, ugye azért oszlatja elég messziről a német tankokat, illetve a páncélzata nagyon-nagyon erős, öntvény van előről, tehát abszolút egy hatalmas nagy öntvényként készül el, már alig bírom megfogni, mert annyi kiegészítő van rajta, hogy sajnos ami kilóg, az simán le lehet törni bátran. Tehát az első része, idáig az első vezető részében, amit láttok, ez egy hatalmas nagy öntvény volt, iszonyat vastag, talán azt hiszem 23 cm vastagságú volt az öntvény, hát azt már a királytigrisen nagyon lövöldözte át. Igazság szerint rájuk lehetett egyedül használni a Wolfram lövedékeket, és kizárólag az IS-2-es Stalinokra lehetett használni. Ezek drága lövedékek voltak, ugye ezek már gyakorlatilag átégették a páncélt, tehát az első kumulatív lövedékek voltak, amiket használtak. Utána az oroszok is átvették és kifejlesztették a sajátjukat, és illetve sok korabeli beszámolás van arról, hogy bárhonnan indítottak rá páncéltörő rakétát, nagyon-nagyon sok esetben nem tudták kilőni, mert nagyon vastag volt a páncélzat. Ugye az oroszok ketreceket ágynak a rúgóját rakták rá, egy ágykeretből levették, és távtartókkal rárakták, így a kumulatív lövedék ugye elfordult magán a pajzson, mert már akkor nem tudta átütni. Úgyhogy volt sok olyan eset, és sok beszámoló, hogy 6, 8, 10, 12 darabot kellett lőni ki egy Stalin tankra. Nyilvánvalóan felülről azért átütötte, de azért a többsége a páncéltörő lövedékekből, nagyon sok esetben pincékből, kis ablakból, kis lukakból, ugye gyakorlatilag a földről, vagy a föld színe alulról egy ilyen kis rókajukakból indítgatták őket. Tehát így ez az érdekesség, mondom, soha az életben nem raktam össze ezt a tankot, tehát orosz tankot, és a Night Shift nevű Martin Kovács nevezetű úriember csinálta ezt a Night Shift csatornáján, és ugye éjszakai műszak, úgyhogy nekünk is az van, és gyakorlatilag így elkezdtem, kedvet kaptam hozzá, és ő nagyon-nagyon sok jó tanácsot adott ebbe a dologba, személyesen is beszéltünk. Mondtam neki, hogy nagyon sokan nézik Magyarországon is, úgyhogy szeretik itt őt. De visszatérve a dologra, nagyjából amit még érdemes a szerszámokról tudni, azok például ezek a körhajlítók, éveket tudsz vele hajlítgatni, különböző átmérőjűek, őt is a magyar RP Tools gyártja. Nem olcsó, viszont az igazság az, hogy örök élet meg egy napfény, nagyon jó lehet vele dolgozni, nagyon klassz a kiütője, ezt gyakorlatilag belerakod az ólomfóliát, vagy a sztirollapot, belerakod a szerszámot, átütöd, és gyakorlatilag az alsó gyűjtőben ott lesz a hatlapfejű csavar, stb. Tehát itt nagyon jól látható az a történet. Ő se olcsó, de mondom, tehát minden termék, hogyha szépen használod, akkor egyértelműen nagyon sokáig kitart. Illetve ugye az élhajlításhoz használom, ez a nagyobbik élhajlító. Nem tudom, mennyire lehet már ezeket kapni, de elég nehéz beszerezni jó minőségűt ebből. Inkább a sokkal egyszerűbbeket gyártják, viszont itt rengeteg fajta kisebb darab dolgot tudsz megcsinálni vele. A lemezkihajlításokkal, sarokkihajlításokkal, és maga az egész él egy nagy él, amit elég nagyon tudsz, 15 centi, 14-15 centis, amint tudsz hajlítani. Ugye lerögzíted, és akkor hajlítod. Itt a hajlítólemez, hogyha esetleg az élét akarod hajlítani, akkor úgy meg tudod csinálni. Ez nagyon klassz történet, illetve az RP Tools gyárt szintén még itt például ezekkel nagyon-nagyon klasszul lehet csinálni fogókat, kapaszkodókat a harcjárműre, tehát ezeket a fogodzó dolgokat, amik itt vannak, amiben a katonák, ugye a deszant tartózkodott, kapaszkodott, illetve másztak fel a tankokra, ezeket nagyon szépen be lehet hajligatni vele, különböző nagyságúakra, ilyen fogozottan van, úgyhogy
szépen meg tudod mindegyiket csinálni, le tudod rögzíteni, szintén az Airpoint Tools gyártja, szenzációs jó, nagyon szeretem, illetve hát nagyon fontos még a kézi fúró, hát ebből is, hát van, aki olcsóbbat vesz, van, aki drágábbat, én a Tamiyát szeretem, gyakorlatilag egy életre veszed, nagyon kényelmes, nagyon kellemes, nagyon jó vele fúrni, illetve nekem elég pici a kezem, kézbe illő a darab, és tudod szépen forgatni a kezeddel. Hát ebben így van, vagy egy 0,4 vastagságú fúró, nem tudom mennyire látszik, tehát nem túl vastag. Ne röhögjétek ki, házi szerszám, ezt is a Night Shift-től loptam. Ez nem tudom mennyire látszik, lehet, hogy valami fehér lapot kéne mögé raknom, vagy nem tudom, akármit. De gyakorlatilag ez egy réz lemezt ráhajlítottam, kilágyítottam tűzön, és egy fogpiszkálóra ráraktam. Ővele szoktam csinálni a hegesztési varratot. Gyakorlatilag szenzációs, illetve a hegesztést ugye benyomom a helyére, mikor a pattival megcsinálom az anyagot, ugye az epoxival, mondjuk éppen a zöldet szoktam használni a varratokhoz, de ugye ezt össze kell keverni, ez 2 komponensből van, és akkor szépen be tudod nyomni a megfelelő helyre, és meg tudod csinálni a hegesztési varratokat, amit lekameráztam nektek, hogy klasszul meg van csinálva. Illetve ami még nagyon-nagyon fontos, például ez egy lengyel termék, bár az Egyesült Államokban készítő az úr a VMS, őket nagyon szeretem, szerintem az egyik legjobb ragasztójuk a VMS-nek van, bár nagyon jó a Tamiya ragasztója is a pillanatragasztóból, a srác gyárt hozzá olyan debondert, ami gyakorlatilag, hát ez nem is debonder, de nem baj, de debonder, és gyakorlatilag, hogyha elrontod, vagy kifolyik a ragasztód, vagy túlfolyik, akkor szépen egy ecsettel le tudod szedni gyakorlatilag a fölös anyagot, leoldja a pillanatragasztót, amikor megkötött. Tehát ezek így ragasztókba a Mr. Cement, ő nagyon jó, ugye a Tamiya egyértelműen nagyon-nagyon klassz, nem nagyon hagy nyomot, ő egy nagyon klassz ragasztó még a Tamiya, és ugye a tömítőt azt mutattam, hogy miből készítem, illetve nagyon fontos még esetleg a daraboláshoz, a leválasztáshoz, mélynyom, horonyvágáshoz. A Tamiyának van szintén ez a fajta, talán inkább jobban látszik a fényben. Ez egy fűrész, és akkor lehet fűrészelni vele. Nagyon klassz, nagyon fontos még a fémmérő, ami ugye gyakorlatilag inch, illetve milliméter, illetve fél milliméter beosztásban van. Nagyon fontos a jó minőségű csipesz, enélkül nem nagyon lehet menni. Ő mondjuk egy durvább fajta, igazándiból sebészeti fogó, de én ezzel szeretek dolgozni. Hát vannak ilyen pici, vékonyabb, gyakorlatilag tű élő kis csipeszek, ezzel is jó lehet ilyen kisebb, finomabb dolgokat fogni. Ugye a kalapács a kiütésekhez, a szerszámokhoz, amikor ütött ki a formát, illetve ez nagyon-nagyon klassz történet. Én a Reveltől használom ezt a vágószikét, én nagyon szeretem, nagyon kényelmes, kellemes, nyilvánvalóan ízlések és pofonok, ki hogy mit szokott, illetve reszelőkben is minden egyes esetben használom a Tamiyának a reszelőit, ezek nagyon-nagyon klasszak, nem tudom mennyire látszik a felirat, de Tamiyák, én Tamiyákat nagyon szeretek használni, ezek mindig kiváló munkát végeznek, illetve nagyon jó velük dolgozni, nagyon jó a fogásuk. Vettem most európait is, amikor elkezdtem a makettezést, de nem voltam a Hellerrel megelégedve, elég pocsék munka volt. Például, amit mutattam nektek a tanknak, az ISZ tanknak a hátán, a számöntvény feladat, ez mindig is nehéz a makettezők részére, de nagyjából ő az a
Red Fox nevezetű gyártó, egy magyar srác, egy nagyon-nagyon jó indulatú, nagyon kedves és nagyon jó üzletember. Azt hiszem a világon egyedülállóként csinálta meg és gyártja. Nagyon klassz, és ugyan nem olcsó, viszont ezt a fajta történetet máshogy nem nagyon tudod megcsinálni, és ők nagyon jók, nagyon profik. Hát nagyon fontos még a triplex fúró, azt nem fogom tudni megmutatni, persze azt nem hoztam ide, de gyakorlatilag van hozzá a fúrófej, a fúrószárak, ez ugye 4/10-től megy egészen ilyen 1,5-6-7-8-2 mm-ig, hát ők azért szoktak törni, tehát nem árt belőle többet venni. Én is szeretem eltördelni őket, néha megy terhelés, illetve hogyha esetleg a triplex fúróval dolgozok, azt sajnos nem raktam fel az asztalra, mert nem fér föl, meg pont a kamera helyén van, nem, ő pedig a triplexhez való mindenféle fejek, amikkel különböző hornyokat, mindenféle dolgokat tudtok marni a páncéltestre, vagy magára a páncélosra. Csiszolóvászonból nagyon-nagyon finomokat használok, 800-as, 1000-es, 1200-as minőségűt, attól függően, hogy milyen kell magához a mutatványhoz. Hát gyakorlatilag nem tudom, mit mondjak még a live-ban, nem nagyon live-oztam még, nem akarlak titeket itt nagyon untatni, gondolom sok makettező van, sokan, egyébként mindenki másképp csinálja, végig a makettezésnek az a lényege, most itt a makett klubunkból is 3 srác, az Ádám, a Dávid, illetve a másik srác is nyert egy érmet, egy aranyérmet most a Serdülő meg a Tini részen, a PSMK-n, úgyhogy ügyesek voltak, gratula nekik, hála Istennek. Úgyhogy gyakorlatilag hát magáról a makettezésről még annyit, hogy nyilvánvalóan ez van, aki versenyezni szeret, van, aki szereti, hogyha csak otthon csinálja. Hát én az igazság szerint, hogy versenyszerűen csináltam ezt, mikor voltam például itt is még egy vágószár, gyakorlatilag egy vágókorong. Ez a triplex fúróba szintén nagyon jó mutat, elég éles, tehát vigyázni kell vele, mert belevág az ember a kezébe gyorsan. Tehát visszatérve a makettezésnek tényleg az a lényege, legalábbis számomra, iszonyú módon kikapcsol a hétköznapokból, elfelejtek mindent, borzasztóan koncentrálok arra, amit csinálok, és gyakorlatilag szép lassan összeépül a dolog. Általában a makettezők azok építő jellegű emberek, figyelnek erre a dologra mindenféleképpen, hogy építkezzenek. Jó lehet picibe is, de lehet építkezni. Úgyhogy ez nekem nagy öröm, és örülök, hogyha ezzel tudok nektek bármiféle pozitív érzést vagy lehetőséget adni. Hát érdekes, tehát itt azért a makettezők nagyon jól ismerik a járműveket, ugye vannak, aki például egy-egy típusokat gyárt, mint mondtam, én is nagyon szeretem az U1-es helikoptert, tőle repültem is elég sokat, tehát ezek nagyon-nagyon klassz dolgok, és hát ugye ott első kézből szereltem a szerelőkkel, meg tiszta olaj voltam én is, mint ők, úgyhogy töviről hegyire ismerem például a Huey-t, majd azt is szeretnék egyet összerakni. Úgyhogy van még esetleg fa, amiből a diorámához tudsz, ő balzafa, egy nagyon-nagyon könnyű, nagyon könnyen vágható balzafa, ezt Budapesten is lehet kapni a Jákó hobbiba, ott mindenféle ilyen faleceket, meg fadolgokat nagyon-nagyon korrektül tudtok vásárolni. Ügyesek is a srácok, úgyhogy segítőkészek. Hát a vésőt se hoztam ide, ügyes voltam, de hát nem baj. Az igazság az, hogy ugye véső is kell a dolgokhoz, mivel ez egy live, még esetleg ide is tudom hozni. Tehát gyakorlatilag egy pár másodperc múlva megy a verda. Itt vannak a vésőfejek, illetve mindjárt mutatom a vésőfejeket is.
Tehát itt vannak a különböző vésőfejek. Láthatjátok, némi szerencsétlenkedés után csak eltalálom, hogy tudom kinyitni. Na, megvan. Tehát itt vannak benne a vésőfejek, ugye ehhez van egy markolat, és akkor lehet benne cserélgetni az egészet. Ők nagyon jók, szintén a Jákóba vettem, nem is nagyon lehet Magyarországon kapni ilyet, szerintem csak ott. Nem is drága, és azért ez egy örök nap, nagyon precíz, jó minőségben gyártják a srácok. Igazság szerint ugye a diorámákhoz még amit érdemes használni, ami nagy kedvencem, személyes kedvencem, ugye a VMS, ugye amit láthattok, már mutattam nektek. Ezek például a föld készítéshez szenzációsak. Hát az igazság az, hogy nem olcsó, viszont az egyik leges legjobban lehet vele dolgozni diorámákon. Ugye most ez is megváltozott, mert mi régen gipszből készítettük ugye a dioráma alapokat, ma már mindenféleképpen gyakorlatilag hab az alja, és gyönyörű szépen, ugye egyrészt könnyű, másrészt meg amikor munkálod ezeket a gyakorlatilag, hát nem niketszel, nem is tudom, minek mondják ezt alapot, de gyakorlatilag hőszigetelő lap, ugye, hogyha belenyomod a szerszámot, akkor benne marad a téglanyoma, a kőnyoma, ügyesen meg lehet csinálni, és akkor egyrészt könnyebb lesz egy diorámád, nem lesz minden nyakig poros, és gyakorlatilag sokkal kevesebb festékkel is tudsz dolgozni rajta, hisz nem szívja be, mint a gipszot, tényleg egy 2 centit húztál, és már gyakorlatilag csinálhattad újra, nyomhattad bele az ecsetet a festékbe megint, meg hát el is koszolta a festéket, tehát ezek fújhatóak, meg ecsettel is nagyon könnyen lefesthetőek némi alapozás után, illetve szoktunk még használni, hogyha csinálod a fémfelületeket, érdemes előtte szintén a VMS gyárt olyan dolgokat, amikor gyakorlatilag lefújod a fémlemezt, és mint egy alapozó működik, és ugye amikor majd a fújásról is csinálok egy videót, majd ahhoz, hogy ez meg lesz vágva, egy kicsit más lesz, nem live lesz, és a lényeg az, hogy tudtok, például ezt a Mr. Hobby csinálja, szintén egy alapozó, egy alapszínre le tudod fújni a járművet, itt még elő tudod venni a színeket, észre tudod venni a hibákat esetleg, hogy hol nem jó ragasztottál, esetleg túlfolyt. Előfordul, mert mivel éjszaka csinálom, hogy egyértelműen előfordulnak sajnos hibák, később veszem össze. Mondom, többször előfordult, hogy átépítettem a járművön bármit is, többször futottam vissza, például a hegesztések nem tetszettek, egyszerűen megcsináltam még egyszer, pedig már örültem, hogy kész vagyok, de némi lelki erő után lehetett csinálni újra. Hát persze az megint dupla meló, de a lényeg az, hogy meg lehetett csinálni, és ugye, hogyha a surfacerrel megvagy, tehát az alapozóval lefújtad, illetve a fém alapozó megvan, ráfújod a teljes alapozót, akkor egy egyszínű járgányt fogsz kapni. Ez az MRP, ez egy szlovák gyártmányú festék, a srácok nem olyan régen kezdték el gyártani, de nagyon-nagyon jó minőségben csinálják, és örülök neki, hogy itt a keleti régióban is így föltámadtak a dolgok, és az igazság az, hogy ez a szín, a tipikus orosz szín, nem tudom, kicsit összerázkodom, hogy egyébként a zöldet a legnehezebb megcsinálni az összes festék közül szerintem, azt a legfrankóbb, ez olyan tipikus orosz zöld szín, nem tudom mennyire látszik a kamerában, vagy mennyire nem, de ez egy tipikus orosz szín lesz. Ezt nagyon nehéz beszerezni, ezt a szlovák bőrzén vásároltam, talán 2 dobozzal volt. Fent nagyon-nagyon klassz szokott lenni a Plastik Zima Pozsonyban, egy ilyen bevásárló központban szokott lenni, szenzációsan nagyon nagy a bőrzés, egy nagyon színvonalas, nagyon jó verseny szokott lenni, nagyon sok külföldi indulóval, tehát egy elég erős verseny. Hát remélem azt már el fogom tudni vinni a Plastik Zimára, és be fogom nevezni, és gyakorlatilag
meglátjuk milyen eredményt ér el, de itt végül is, hogyha egy versenyen elviszed, nem kell agyudémát kapni, ha nem jutsz be sehova, semmi gond nincsen, egyszerűen annyi van, hogy el tudod magad helyezni, hisz mikor már a versenynek a nevezésén vagy, akkor általában azért már tudnak sorolni, hogy te egy mester kategória vagy mi vagy. Nyilvánvalóan kiveszed a modellt, kirakod, ott megnézik, azért szét tudják azt dobni gyorsan, amikor megírják a papírt, hogy melyik kategóriába tartozol, legalább tudod, hogy melyik, hogy hol tartoz magába a makettezésbe. És ugye, amikor megvan maga a lefújás, ugye az alapozó ráment, amit mutattam, rámegy ugye az orosz szín, ugye ezt többféleképpen meg tudod fújni, ahol nagyobb felületek vannak, ott világosabb, hisz ugye ott nem védi semmi, a tárgyak körül ugye sötétebbel kell fújni. Van, aki egyébként még az alapozót nem szürkére, hanem feketére hagyja, ilyen is van, attól függ, hogy milyen járművet csinálsz, milyen festése van, és akkor utána, amikor ezek megvannak, ugye megvan a fém alapozó, megvan a teljes alapozója, aztán megvan a szín rá van fújva, ugye beárnyékolod, illetve bepanelezed, úgy szokták mondani, megcsinálod, akkor utána jönnek a különböző időjárás festékek, sarazás, rozsdázás, mindenféle felcsapódás, ugye ha berosdásodik, vagy bárhol vannak koronfoltok, vagy például a kipufogó az állandóan ugye berosdásodik, hát az megy pirosra, tehát annyira kevés távolság volt, ugye a páncéltestben nem tudott lehűlni a kipufogó, és nagyon sok harcjárműnek gyakorlatilag az Izsnek nem, de a német páncélos járművekre nagyon jellemző volt, főleg a tigrisekre, a párducokra, hogy gyakorlatilag megy pirosra izzott a kipufogó, amikor ment ki belőle a forró levegő, és gyakorlatilag ezt hátulról lehetett látni, hogy hol vannak a tankok, a gyalogság ugye tudta követni, hogy hol vannak, természetesen az ellenség is, hogyha esetleg vissza kellett fordulni a tankkal, akkor tudott hova célozni. Hát mit mondjak, még nagyon fontos a jó hígítók, azt mindig a megfelelő hígítóval kell dolgozni. Ugye akril van vízbázisú, mondjuk annak nem sok minden kell, mert gyakorlatilag vízbázisú, de ugye az akrilfestékeknek a sima akril hígítók, és minden festéknek megvan adva, hogy melyik hígítóval dolgozunk. Én az igazság szerint mindig a cég által használt hígítót használom, a Tamiyahoz a Tamiyát, a Mr. Colorhoz a Mr. Colorét. Igazság szerint ugye ezek vannak kisebb, nagyobb kiszerelésekbe is, ugye az egy kisebb 200 milliliteres, azt hiszem ő meg egy 400-as, de ugye ezeket hol vigyázni kell, mert ugye nem mindig lehet kapni, úgyhogy erre figyelni kell, hogy ez mindig legyen. Illetve itt a ragasztókhoz egy különleges ragasztót tudok még a Picónak a ragasztóját ajánlani, ő nagyon-nagyon precíz ragasztásnál, egy ilyen tűfejű ragasztó, életveszélyes, tehát a precíziós ragasztókba, ami viszi, ez az egyik szerintem legjobb, nem olcsó, de ha egy nagyon pici felületet kell mondjuk egy csapot ráragasztani, az egyik legjobb, bár ugye arra ugyanúgy jó a Tamiyaé, meg a Mr. Cement is, de ők rohadt gyorsan száradnak, tehát ezt, hogyha be tudod állítani, még be tudod rakni a helyére. Hát szórópisztolyban ugye hát változó, hogy ki mit használ. Én használok Tamiyát, illetve mindjárt kiszedem innen közben nem akarok semmit összedőlteni itt nagyon annyira. Itt egy ilyen mágneses pengetartó van itt. Másodperc türelmeteket kérem, mindjárt kibogarászom. Patex ragasztó nagyon jó például a diorámákhoz. Ajánlom nektek, nagy kiszerelésű és jó sokáig kitart. Hát én az Infinity-t használom. Ő egy nagyon-nagyon jó minőségű történet. Mutatom a kamerába. Harder & Steinbeck. Hát ők szeretik azért a minőséget. Várjátok, mindjárt kinyitom. Tehát ők így néznek ki.
plusz dűzni hozzá mindenféle, holmi vettem hozzá tűt is, mindenféleképpen össze tudjuk rakni, és akkor ezzel tudunk dolgozni, egy nagyon-nagyon jó minőségű pisztoly. Itt ezeknek az a lényege egyébként nagyon fontos, és szerintem az egyik legkomolyabb dolog, hogy mindig nagyon-nagyon jól tisztítsátok ki. Nagyon fontos, hogy tiszta legyen, ne maradjon benne festék. Egyrészt ugye kezdheted újra a melódot, volt már arra példa, úgyhogy megtanultam, hogy nem szabad elrontani, mert akkor utána sajnos kezdheted előre köpegyet, vagy teljesen kész, hogy javíthatod újra, ez egy agyrém. Úgyhogy nagyjából ezek a dolgok vannak. Megpróbálom a következő videómban megcsinálni, ezzel is haladni, illetve a festésre előkészíteni, illetve egy a 16-os királytigris szeretnék nektek majd bemutatni. Azt egy picit profiban fogom megcsinálni, most volt egy kis káosz a videó készítése előtt, de azért megcsináljuk, nem adjuk föl, nem vagyunk egy feladós gyerekek, de a lényeg az, hogy azt majd szépen idehozom a könyveket, mindent el kell pakolnom, mert ez egy ekkora nagy járgány, mint a pecások szokták mutatni, hogy mekkora alatt fogták. Szóval ez egy jó nagy dög, azt körbe tudjuk forgatni, az valószínű, hogy kézből kamera lesz, mire körbe forgatom, nem 2 másodperc lesz. Ez egyébként egy díjnyertes királytigris. Mit meséljek még? Elég sokat tudok dumálni, de néha megakad a szó. A lényeg az, hogy itt van még mindenféle rozsda az ammótól, a migammótól, ezek is egy nagyon jó dolgok, ők is nagyon felfejlődtek egyébként, egy makettezésben még egyértelműen a lengyelek is nagyon jó feljöttek, az ukránok is, az ICM ugye, ő is följött, hát a japánok egyértelműen jók, és Kína nagyon följött, bár nem nagyon vagyok megelégedve, a kínaiak nagyon sok minden olyat csinálnak, ami nem mindig jó, tehát hogyha megnéztem például a Stalin tanknak az új Riffield modellnek a elkészítését, nagyon sok minden 3D van hozzá nyomtatva, de igazság szerint nagyjából majdnem 20 000 forintba kerül, és hát megmondom őszintén, hogy nem voltam azért annyira elájulva tőle. Ebben egyébként a legjobban felületelkészítésben a Dragon az, ami elkészítette teljes egészében a történetet. Jól, tehát ő lett a legjobb, viszont neki a görgőzetét azt le kell cserélni, mert nem talált el a méretet. Húsza, be is gyűrtük itt a rettenthetetlen fotomarásunkat valahova. Ajjajajajaj, mindjárt megoldjuk, srácok. Szóval a lényeg az, hogy érdemes a makettezést úgy csinálni, hogy a te örömödre. Nyilvánvaló, hogyha menni akarsz mindenféle versenyekre, akkor el kell menni, de azért ne szegje kedvedet, hogyha esetleg nem sikerül a dolog. Lehet néhányszor neki kell futni, mire akkor se sikerül. Ez ilyen, srácok. Nagyjából azt hiszem bemutattam mindent. Úgy gondolom, hogy sok mindent elmondtam, ami úgy gondolom, hogy érdekes. Természetesen itt lehetne még történelmi dolgokat mesélni, de hát első live-ban én ennyit tudok nagyjából mondani. Hát remélem tetszett ez a live. Nézzétek sokan, meg lájkoljátok sokan, és akkor hát, ha bejebb leszünk, meg iratkozzatok föl, mert fogunk mindenféle történelmi, tehát például a királytigrist úgy akarom megcsinálni, hogy lehet, hogy egy még nagyobb asztalra kell majd a kamerát, meg a lámpákat kirakni. A királytigris mellé szeretnék irodalmat mutatni, illetve szeretnék nektek egy eredeti páncélos zubbonyt is bemutatni. Ez egy eredeti darab egyébként, egy Wehrmacht százados, egy Hauptmann zubbony, 1944-ből. Hát remélem az érdekesebb lesz, mint ez a videó volt, mert sokat mutogattam meg. Igazándiból nem kezdtem el makettezni, mert nem szoktam meg azt, hogy makettezés közben szövegelek, hanem általában csendben vagyok, koncentrálok, hisz azért ilyen precíziós dolgokat csinálni azért nem olyan könnyű, de hát remélem ez mindenféleképpen jó lesz nektek, megélvezni fogjátok, mert itt ez a lényeg, hogyha néztek egy live-ot, akkor legyen valami tartalma, és ne csak szövegeljünk össze-vissza. Úgyhogy örülök neki, hogy
együtt lehettünk, meg megnéztetek, nyomjatok egy lájkot, meg iratkozzatok sokan föl, és nyomjuk az összes YouTube csatornánkat, ahogy bírjuk. Azt is nézzétek. Jó szokott lenni általában, azt mondják. Na jók legyetek, sziasztok! Hajrá, jó éjszakát! Holnap hétfő!